Rajci Péter vagyok, labdarúgó. Most voltam először Pilates teremben, nagyon sok hasznos gyakorlatot próbáltam ki. Úgy gondolom, hogy ezek által a gyakorlatok által sokkal erősebb lehetek, gyorsabb, dinamikusabb a pályán. A testemet jobban tudom majd használni ütközésekkor, akár a levegőben, akár a talajon. Még egy fontos dolog a nyújtás része, amit itt kipróbálhattam. Nagyon hasznos, hiszen mi labdarúgók általában merevebbek vagyunk a többi sportolónál, és fontos lenne, hogy a nyújtás részét azt erőltessük, és ezek által a gyakorlatok által a lazaságot is elérhetjük, úgy gondolom. Profi kluboknál nyugaton sokszor használnak pilatesgépeket a sérülésekből történő gyorsabb felépülés érdekében, illetve megelőzés szempontjából, hiszen az izmokat erősebbé, rugalmasabbá tudják tenni ezáltal a gépek által, úgyhogy kevesebb sérülés történik a pályákon. Úgy gondolom, hogy a Pilates tökéletes kiegészítése lenne a profi sportoknak, akár holt szezonban, akár versenyszezonban is.